Sziasztok, Gabriel vagyok, üdvözlök mindenkit a csatornámon. Ismételten egy kis fegyverbemutató következik, mégpedig a Vivax által második kölcsönadott fegyverről, a VFC G3-asáról. Erről már volt egy videó a csatornámon, ha jól emlékszem, bemutattam, amikor megkapta. Nagyon-nagyon pöpec kis fegyver, nagyon sok mindenki lett cserélve rajta már az élesről átvett markolaton kezdve egészen az előagyig, illetve már volt rajta egy más optika is. Most ez a magyar MOM 6-szoros nagyiptású 42-es optikája van rajta, illetve mint láthatjátok, a fegyveren a bipodos előagy látható, így a bipodot kihajtva le lehet tenni a fegyvert és lehet vele lövöldözni. Mivel hogy G3-asról beszélünk, egy kicsit legózzunk. Egy stift az egész, hogy kivegyük itt elől. Megpróbálom úgy leszedni, hogy ne essen le a fegyver a kezemből. Levesszük az előagyat, amin a pipod van. Fogjuk a pipod nélküli előagyat, ide beillesztjük szépen ebbe a kis vájadba. Sikerül. Előtt betoljuk és a stiftet szépen áttoljuk rajta. Igazából tényleg egy G3-as legóról van szó. Már innentől kezdve a sima vékonyitott, ez természetesen ABS műanyagból készült előagy van rajta. A hordfogattyú szintén az élesről van, csak most nem lehet fölhajtani, mivel rajta van az optika, amit megpróbálok most leszerelni róla. Remélem, hogy jól csinálom. Egyetlen egy kis kattintással is szépen leszerelhető róla ez az optikai. Ugye a G3-ason ez a speciális optika tartó van, erre úgy lett fegyvermester által csinálva egy ilyen optika tartó mindkét oldalra. Így ugye megkapjuk alapból a G3-asunkat. Ugye gázblowback-es fegyverről beszélünk. A fegyver ugye szépen föl kell húzni és elsüthető. Gázos tárunk ugye itt van hozzá, szépen bele lehet tenni, és akkor ugye így néz ki a fegyverünk. Fogom venni. Megmutatom, hogy lehet szétszedni a fegyvert magát. És egy kicsit furcsa, mert nekem itt nincs asztal, úgyhogy megpróbálom egy kézből. Van itt két stiftünk, szépen kihúzzuk, ide hátulra betesszük a stift tartókba. Hátrafelé levesszük a tusrészt ugye a rugóval, ezt is félreteszem. Kivesszük belőle a zárszerkezetet, majd egy ilyen kis billentéssel szépen le lehet billenteni itt ezt a részt. Stiftet kivesszük innen is, és akkor megkapjuk ezt a markolatrészt, ami a G3-asé, meg a fegyvertestet magát, és akkor itt van rajta hordfogantyúnk. Szerintem most így meg lehet fogni így a fegyvert. Voilà. Amit meg akartam mutatni rajta, ugye itt van maga az elsütő szerkezet, elsütő billentyű kakas. Fogjuk a biztosítónkat, függőleges állásba helyezve szépen ki lehet bújtatni, és ki lehet venni a biztosító kart. Majd innentől kezdve az egész elsütő szerkezetet így szépen ki lehet venni a markolat részből. Megmutatom, miért fontos ez nekem. Bemutatásra jött, ez ugye a G3-as markolat, MP5-ös markolat rész, szintén tűzváltóval. Ezt a tűzváltót lerakom. Belerakjuk szépen a elsütő szerkezetünket, az MP5-ösnek a markolat részébe, majd a biztosítót szépen belehelyezzük, és innentől kezdve ez a teljesen
full műanyagosított MP5-ös markolatot kapja, nem pedig a G3-asét. Itt látható a kettő közti különbség, és innentől kezdve össze lehet szerelni ugyanúgy, csak éppen az MP5-ös fogantyúval, markolattal és ezzel a résszel. Ugye itt ez teljesen műanyag, itt a gyárin ugye fémből van az egész rész, csak és kizárólag a markolata műanyag. Ennyi lenne az egész. Csak meg akartam ezt is mutatni, mivel nekem is úgy mutatták be a fegyvert, hogy tudjak róla, hogy ilyen dolgokat lehet vele csinálni, meg hát ezeket kaptam hozzá itt most jelen pillanatában. Most vissza fogom cserélni ezeket a dolgokat. Szépen így összetoljuk. Visszahelyezzük bele a zárszerkezetet. Visszatesszük a tusrészt a rugóval. Minden oké. Stifttartóból ki a stifteket, vissza ide hátra a helyére. Reméljük nem hagytunk ki semmit. És elméletileg akkor mostantól kezdve a fegyverünk működőképes. Annyit kell még tudni róla, mi a VFC, hogy szintén európai gyártmány, és nincsen benne sorozatlövés, tehát csak kizárólag egyes lövést tud a fegyverünk. Vissza is raktam a bipodos előagyunkat, így megkaptuk a G3-asunkat úgy, ahogy szépen érkezett hozzánk. Annyi, hogy még a optikát kell rátennünk. Így, és már vissza is van az optika rá téve. Elég súlyos darab így a fegyver, 5 kg környékén mozog. Most jelen pillanatban DMR-ként működik, elég erős a fegyver, mert 380 fps körül mérték, és 0.48-as BB-vel használja a tulajdonosa. Úgyhogy röviden és tömören ennyit a VFC G3-asáról, ami DMR-nek van megcsinálva. Ez egy GBB-s fegyver, mint mondottam volt, ha még esetleg valakinek nem tűnt volna föl, de szerintem mondtam már. Úgyhogy ennyit erről a kis puskáról, nagyon szemrevaló, elég nagy, terjedelmes, de pontos és iszonyat jó és nagyon feelinges GBB-s puskáról van szó. Ennyit tudtam volna mondani a VFC G3-asáról, remélem tetszett nektek. Megpróbálok minél több fegyverbemutatót még csinálni a csatornára, most már kapok úgy fegyvereket úgy, mint tavaly, úgyhogy lesznek majd itt puskák meg pisztolyok bemutatása. Előbb-utóbb majd azért megpróbálok én is rendelni, aztán akkor érkezik még hozzám saját fegyver is, de most jelen pillanatban csak így kölcsönbe kapott fegyvereket tudok mutatni. Remélem, hogy ez is megfelelő itt a csatornám. Ha kérdés van, nyugodtan jöhet a komment szekcióba, amire tudok, válaszolok. Amire nem tudok, ott megkérdezzük a tulajt, ha a G3-asról van szó. Ennyi lett volna mára. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt is. Ha tetszett, egy lájkot nyomjatok rá, ha gondoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra. Én Gabriel voltam, sziasztok!